Itt vagyunk Tokajban a 43. Tokaj Írótábor nyitónapján. Ezen a rendezvényen írók, költők, tudósok, közéleti személyiségek rendszeresen augusztus közepén mindig összejönnek, hogy nem csak irodalmi, nem csak művészeti, hanem olyan szélesebb társadalmi közéleti kérdéseket is megvitassanak, amelyek aktuálisak és égető problémákat vetnek föl. Természetesen nem születnek itt végső válaszok, de igyekszünk mindig úgy megfogalmazni a gondolatainkat, hogy termékeink után hassanak a holnapra is. Idén a nemzeti kultúra és mítosz a témánk, de hogyan találjuk meg, illetve hogyan tudjuk átmenteni a 21. századba a kulturális gyökereinket, hogyan tudjuk megőrizni az identitásunkat abban a radikálisan átalakuló világban, amelyben élünk. Egyrészt a globalizmus kihívásaira hogyan tudunk megfelelni, illetőleg hát a legújabbkori népvándorlás kérdésében milyen válaszokat tudunk adni, amely témánk egyébként már tavaly kialakult, ezt a vezetőség már tavaly vetette föl. Az ötlet gazdája egyébként Hoppá Mihály etnográfus író. A 60-as évek végén, amikor én igazában író lettem, akkor szinte minden augusztusban megfordultam ebbe a táborba, és érdekes volt látni, hogy az a rendkívül lobogó hangulatú, és az akkoriban ellenzékének mondható tábor milyen nehéz átalakulásokon ment keresztül. Nehezen találta meg a helyét a rendszerváltás után. Most már egy stabil közönsége kialakult. Én a magam részéről úgy vagyok, hogy most már csak akkor jövök, és akkor is csak egy-egy napra, ha valami olyan témát találok, amire úgy gondolom, hogy megszólalásom fontos. Arról szól ez a mostani tábor, hogy mi a helye a nemzeti identitásnak, az európai tudatnak és a globális szellemiségnek a világban. És ez egy olyan téma, amit most, hogy úgy mondjam, a mindennapok rettenetes valósága is fontossá tesz. Olyan valami ez a hármasság, a nemzet, Európa és a földtudat, aminek van egy legalsó lépcsőfoka, a család. Tehát ez így épül fel, hogy van egy kisebb közösség, a kisebb közösség nemzetet alkot, az besimul egy Európa képbe, és Európa pedig elhelyezi magát az egész világnak a szellemiségébe. A baj csak az, hogy ha nincs szellemisége valaminek, oda nem lehet magunkat behelyezni. Tehát az én előadásom arról szól, hogy a nemzeti identitás tudatunk, ami nem gyűlöletet jelent, hanem azt jelenti, hogy a saját értékeinket próbáljuk meg a világba bevinni, nagyon nehezen kap helyet Európában, de Európának tulajdonképpen nincs tudata. Mitosz nélkül nincs közösség. Ugyanis a mitosznak az egyik legfontosabb tulajdonsága, hogy identitást erősít. Megerősíti az embereket, a közösségeket abban, hogy kik is vagyunk, honnan jöttünk. Tehát amikor újra mondjuk a szövegek, a mitoszok szövegeit, újra éljük a ritusokat, az ünnepeket, a közösségi együttlétet, akkor megerősítjük magunkat abban, hogy tartozunk valahová. És ez a családi létnek, ez a nemzeti létnek a lényege. Amikor én elmentem Szibériába és a távol-keletre, akkor csodálatos érzés volt azt látni, hogy a sámánok abban a pillanatban, amikor erre lehetőség volt, előjöttek és folytatták a sámán szertartásokat, ahol annak idején az őseik, vagy a nagyapáik, apáik abba hagyták. Ez a hagyomány továbbélése. És a hagyomány erősíti meg a kis közösségeket abban, ahogy már mondtam, hogy mik vagyunk, kik vagyunk, honnan jöttünk, hova tartozunk. Ez az egyik legfontosabb dolog. A Tokaj Írótábor mindig megemlékezik évfordulós költőkről, írókról. Idén 90 éve született Nagy László, egyik legnagyobb költőnk. Őre fogunk emlékezni a színházi estünk alkalmával, színházi előadással és sebő koncerttel, és emléktáblát avatunk a tiszteletére a zárónap, a Györgyi Lajos szobrászművész alkotását. Ez a 25 fiatal költő, akik közül a legidősebb 89-es születésű, a legfiatalabb pedig 96-os.
ők adják ennek az összeállításnak az alapját, és közülük lesznek itt most 4-en, és mutatják be ezt az antológiát felolvasással, zenével kísérve, és fogunk beszélni olyan kérdésekről, amik például ugye már magában az antológia témájában, vagyis a megnevezésében benne vannak, hogy mit jelent a rendszerváltás és egyáltalán a közéletiség, mit jelent az irodalomban a közéleti szerepvállalás, és egyáltalán hogyan tud érvényesülni ma egy fiatal költő. A Tokaji írótáborban való megjelenésnek pont azért van tétje, mert van egyfajta generációs szakadék, és sokan nagyon átpolitizáltan gondolkodnak az irodalmi életről, és ezekkel a kérdésekkel is szembesülni kell, mikor valahol megjelenünk, hogy egyáltalán a generációk közötti feszültségeket hogyan lehet valahogy kezelni, és hogyan lehet megoldásokat találni bizonyos kérdésekre, amik már hosszú ideje kísérik ezt az írótársadalmat.